Amióta megismertél bennünket, lehet, hogy benned is felmerült a kérdés, hogy miért pont a borsmentát termesztjük. És őszintén, ez teljesen egy véletlennek a műve. Annak idején a borsmenta nekünk csak azt jelentette, hogy kellemes az illata, mentolos, hűsítő, és csak ennyi. Egészen addig, még egyszer az egyik este történt valami különleges. Levi allergiás. Elkezdődik az allergiája augusztusba, és egészen addig tart, míg ősszel az első fagyok meg nem jelennek. Ilyenkor Levinek az orra esténként bedugul, nagyon nehezen kap levegőt. Az egyik este a borsmentás párnál aludt, és reggel, mikor felébredt, tudod, mit mondott? Wow! Végre nem dugult el az orrom, és végigaludtam az éjszakát. Elkezdtünk azon gondolkozni, hogy ez csak ennyi? Ez ennyire egyszerű? Egy csomó kérdés kavargott bennünk. Utána néztünk, publikációkat olvastunk, elkezdtünk kutakodni. A legfontosabb kérdés számunkra az volt, hogy mi történik az emberi orrban akkor, amikor megszimatolja a borsmentának az illatát. És elkezdtünk mentát termeszteni. Mégpedig azért, mert arra is rájöttünk, hogy nem minden menta egyforma. Ezért a Herbafil farmon már most saját magunk termesztjük a mentát. És a termesztés során mindig azt a borsmenta levelet keressük, amelyik a legintenzívebb, amelyik a legjobb éjszakát tudja nyújtani. Mert nem minden menta levél egyforma.